Dicsértessék a Jézus Krisztus! Áldott szép napot kívánok mindenkinek! Jézus mindig velünk van. Az ő igazsága elkísér minden helyzetben, különösképpen akkor, amikor aggasztó híreket hallunk, akár a tévében, vagy a rádióban, vagy bármilyen médián keresztül, ő velünk van. De az igazságot közli, fontos, hogy készüljünk. Kérjük a Szent Lelket, hogy megértsük Jézus szavát. Az Atya, Fiú és a Szent Lélek nevében. Amen. Jöjj el, Szent Lélek, Úristen, igazság lelke, értelem lelke, jó tanács lelke. Hadd értsük meg Jézus erős és igaz szavát. Amen. Az Atya, Fiú és a Szent Lélek nevében. Amen. Olvasom a Lukács evangéliuma 21. fejezet 29-től a 33-ig. Mondott nekik egy példázatot is. Nézzétek meg a fügefát és mind a fákat. Amikor látjátok, hogy kihajtanak, már magatoktól is tudjátok, hogy közel a nyár. Így ti is, amikor látjátok, hogy mindezek bekövetkeznek, tudjátok meg, közel van Isten országa. Bizony, mondom nektek, nem múlik el ez a nemzedék, amíg mindez meg nem történik. Az ég és a föld elmúlik, de az én igéim nem múlnak el. Ezek az evangélium igéi. Áldunk téged, Krisztus! Jézus egy példázatot mond, de valamire hivatkozik. Példázatot is mond. És mi az, amire hivatkozik? Mi az, ami bekövetkezik? És most is meg kell néznünk az előző ige szakaszokat a 20-as verstől. És azt mondja, hogy Jeruzsálemet hadsereg fogja körülvenni. Menekülni kell. Illetve azt is olvassuk, hogy jelek lesznek a napban, a holdban és a csillagokban. Beszél arról, hogy a tenger zúgása oly erős lesz, hogy az emberek megrettennek, kétségbe esnek. Sőt, azt is írja a Szentírás néhány verssel feljebb, hogy az egek tartó erői megrendülnek. Mi történik itt? Jézus hivatkozik arra, hogy lesz a világnak vége. Azt mondja, az ég és a föld elmúlik, az ég és a föld elmúlik, de az ő igéje nem múlik el. És ezért nagyon-nagyon fontos, hogy azzal foglalkozzunk, ami örök. És van nekünk egy biztató szavunk Jézustól. Azt mondja, hogy ez a nemzedék nem múlik el, amíg ez be nem következik. Sokan várják, hogy valami borzasztóan hatalmas atomkatasztrófa fog bekövetkezni, háborúk, és mindenki meghal. És Jézus pedig arról beszél, hogy a világ végét lesznek emberek, akik meg fogják élni. Tehát nem az lesz, hogy az emberek kipusztulnak, és a növények, állatok pedig folytatják a világot. Nem. Ennek a világnak egyszer vége lesz. Minden nap közelebb vagyunk hozzá. De arra kell koncentrálni, ami örök, Isten igéjére, és Isten országára, amely közeledik. Mert Isten igéje és Isten országa nagyon fontos, összekapcsolódó szó. És egy igét valóban ide szeretnék hozni, ami Isten országáról szól. Ez a János evangélium, a 3. fejezet, 16. verse. Mert úgy szerette Isten a világot, hogy egyszülött fiát adta oda, hogy mindaz, aki benne hisz, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Így van, mi örök életre vagyunk meghívva. Csak ez az örök élet készületet igényel tőlünk. És ez a készület azt jelenti, hogy nem azzal foglalkozunk csupán, ami elvész a földön, hanem ami örök. És mi az, ami örök? Gondolkozzunk közösen, mi az, ami örök? Mit jelent az, hogy Isten országa, amiről Jézus azt mondta, hogy már köztetek van? Tehát nem csak a halálunk után. És merem azt mondani,
ha egy szóval kiemelném, a kapcsolat. A kapcsolat Istenben örök. A kapcsolat Istennel. A kapcsolat Isten igéjével. A kapcsolat egymással megmarad. És vannak dolgok, amelyeket építünk, bankbetétet, házat, hírnevet, karriert, ezek mind elmúlnak. Hogyha mindezt fel tudnánk használni Isten országának örömére, egymás segítésére. Hadd mondjak egy példát. Ez olyan szép számomra. Amikor a szüleimet láttam 70-80 évesen, akkor azt láttam, hogy egymást dédelgetik. Arra figyelnek, hogy milyen örömet tudnánk egymásnak okozni. Akár megfőzni a kávét, vagy kedvenc ételt készíteni, vagy pedig olyan gyümölcsöt teremni, amit ő jobban szeret. Keresni azt, amivel a másiknak örömet tudok okozni. Ha így tudnánk élni, azt keresni mai napon, mivel tudok örömet okozni a többieknek, sőt, Istennek. Isten így vár bennünket, kitárt karral, és ő is vágyik arra, hogy viszont szeressük. Mert valóban úgy szerette Isten a világot, hogy egy szülött fiát adta oda, de vár arra, hogy higgyünk, bízzunk és szeressünk. Kérjük ehhez a Szentlélek erejét. Kicsik vagyunk, de általa nagyok. Kérjük a Szentléleket közösen. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében, amen. Jöjj el, vigasztaló Szentlélek! Jöjj el, erőt adó Szentlélek! Jöjj el, bűnbánatra vezető Szentlélek! Jöjj el, hitnek lelke! Vezess bennünket igaz kapcsolatra, igaz életre az Isten országában. Amen. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében.